Kedves Ágota, nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, hogy outsiderként részt vehettem egy előadásodon, amit olyan edzőknek tartottál, akik lövészetre készítenek fel fiatalokat. És teljesen megvilágosodtam, és azt érzem, ami eddig is a fő koncepcióm volt, hogy nekem 2 húrom van, mondjuk mint egy ijászatban, előttem van egy vizualizálható cél, bizonyos magas hangok elérése, és minden mikroizmomat annak kell alárendelnem, hogy azt a hangot a célba jutassam. És ez adott nekem egy jó képet, hogy megfordult-e a fejedben, hogy ez a 2 dolog megegyeztethető egymással. Nem csak, hogy megfordult, hanem már az eddigi korszakban is nagyon sok zenész, énekes került hozzám. Hangszeres is, akit sikerült felkészíteni, és azt tudom mondani, hogy a sportpszichológiai módszerek erre tökéletesen alkalmasak, sőt, mostanában már a nemzetközi irodalom is inkább azt mondja, hogy teljesítménypszichológia. Hiszen teljesen mindegy, hogy valaki mire készül, mert arra a teljesítményre valamilyen módon koncentrálni kell, meghatározott módon kell felkészülni, hogy az adott pillanatban valaki a lehető legjobbját tudja nyújtani, és éppen ezért a teljesítménypszichológia módszerei kerülnek előtérbe, amik majdnem, hogy 99%-ban megegyeznek a sportpszichológiáival. Egy gyors kérdésem lenne, mert ugye a sport az egy fizikai dolog, izmokon alapuló cselekvés. De ez tulajdonképpen ez a teljesítménypszichológia, szellemi teljesítmény, koncentrációra is alkalmas. Tehát a szellemi pályán mozgó embereknek, mondjuk egy előadást tartó embernek. Természetesen. Itt a lényeg azon van, hogy megfelelő állapotba hozzuk magunkat az előadásra. És ez most akkor, ahogy megbeszéltük, mindegy, hogy milyen előadás. Tehát ahhoz, hogy koncentráltak legyünk, fókuszáltak, de megfelelően lazák annak érdekében, hogy egy úgynevezett optimális funkcionálási zónába tudjunk kerülni, ennek az állapotnak a beállításához szükséges módszereket tanítják ezek az eljárások. Tehát gyakorlatilag az alapvető csoportok azért nagyon hasonlóak, tehát egyszer a relaxáltság, hogy megfelelő módon legyek ugrásra készen, vagy pont fordítva relaxált állapotban. Ez gyakorlatilag a klasszikus autogén tréning módszerek széles tárházát öleli föl, majdnem mindegy, hogy melyik, hogy valaki most Jacobson féle progresszív relaxációt alkalmaz, ahol a megfeszített izmok és az ellazított izmok közti különbséget tudatosítja, vagy a Schulzi klasszikus autogén tréninget, ahol a nehezedés, meleg, szívgyakorlat, légzés, napfonat, homlokhűvös gyakorlatot csinálja, mindegy, csak jusson el abba az állapotba, ahol át tud kapcsolni a nyugalmi tónusra. Tehát ne csak megélje azt a helyzetet, hogy ja, izgulok, hanem legyen a tarsójában egy olyan módszer, aminek a segítségével át tud kapcsolni, és azt is megfelelő módon tudja csinálni, hogy milyen mélységig megy el. Mert ha túlságosan elrelaxálja magát, akkor meg nem lesz elég éber ahhoz, hogy jól teljesítsen. Igen, ez az izomtónus, ami pont ahhoz kell, hogy azt megugorja, azt a szintet. Van, tehát ezeket a szinteket be kell gyakorolni, és utána tudatosan kell alkalmazni. A másik nagy dolog a mentáltréning, ami mozgássorok fejben, gondolatban való elképzelését jelenti. De nem csak mozgássorokat lehet elképzelni, azt is, hogy hogyan megyek föl a színpadra, hova nézek, mit csinálok, hogy veszek levegőt, ezeket meg kell tanulni, lehet modellezni. Akár lemodellezhetek. Így van. Utána szintén a mentáltréning témakörébe tartoznak a különböző helyzetek. Mi történik, ha ne adj Isten valami pici gigszer becsúszik? Hogyan tudok tovább menni? Mit kell tennem? Mi az, amitől nem jövök zavarba, és lehetőség szerint még a közönség se fogja észrevenni? Én tudom, hogy ott valami kis picike dolog történt, de ki tudom javítani. És utána az úgynevezett ismerősségi hatás. Tehát, hogyha föllépek valamilyen ismeretlen helyen, akkor próbáljam meg a mentáltréningemet, ami itt most a fellépésre vonatkozik, ugyanabba a környezetbe rakni, és ez a környezet, amikor belépek ténylegesen a színházba, akkor ennek megfelelő koncertterembe, ennek megfelelően azt fogja érezni az agyam, hogy én ezt már tudom, sőt, én itt már felléptem, és ez az ismerősségi hatás fogja adni azt az érzetet, hogy otthon vagyok, biztonságban vagyok, jól fogok tudni szerepelni, sőt, még ha hozzá elképzelem a számomra támogató közeget, a jó közönséget, még azt is lehet, sőt, ugyanígy a hangokkal is lehet és kell is játszani, tehát az olimpián, amíg úgy volt, hogy lesznek nézők, addig a sportolóim bejátszották a hangokat is, hogy ugyanazt a környezetet még jobban el tudják képzelni. Akusztikailag is legyen így van, megtámogatva. így van. A harmadik fontos terület a figyelemkoncentráció, ami
ahogy az előadásban is elhangzott, nagyon egyszerű picike módszerekkel, a fókusz, a zseblámpa, a reflektor, csak én a pálya és a feladat, kint hagyom a gondolataimat, azokat a gondolataimat, amivel nem szeretnék foglalkozni egy dobozban, tehát hogy tudom kizárni magam, búrába zárom magam, csak azt engedem be, mint az okos, intelligens sejt, a félig átteresztő hártya, aminek a segítségével beszívom azokat az infókat, ami kell, de amik károsak, vagy amikkel most nem akarok foglalkozni, azokat kirekeztem. És hát ugye a stratégia meg a taktika, mert ugye a zenészek, énekesek körében is vannak versenyek, ott is meghatározott módon kell stratégiát, taktikát fölépíteni, hogyan jutok tovább, mi az a megfelelő szint, amivel még tovább jutok, de nem éneklem ki magam, vagy nem játszom ki magam teljesen, hiszen a döntőre még valamit tartalékolni kell, valamilyen meglepetést, valamilyen olyan csavart, amitől a zsűrit elkápráztatom, és tudok vele nyerni. Ez ilyen szempontból mind-mind tanulható, ez a nagyon jó hír. A rossz hír az, hogy ezek gyakorlásterápiák. Tehát ugyanúgy gyakorolni kell, mint ahogyan képeztem magam a saját szakterületemen. Be kellene építeni a napi rutinba tulajdonképpen. Nem kellene, kell. Így van, és az is egy nagyon érdekes dolog, hogy mikor, miből, mennyit. Hiszen ezeket a módszereket akkor érdemes megtanulni, amikor felkészülési szakasz van, mert akkor még az idegrendszer is befogadóbb ezzel kapcsolatosan, nincs rajta stressz, nincs rajta elvárás, tehát pontosan, mint ahogy a sportolóknál is mondják, van egy alapozó időszak, amikor ezt be kell építeni, meg kell tanulni. Körülbelül 2-3 hónap alatt az alapokat nagyon fantasztikusan, könnyen el lehet sajátítani, és utána be kell építeni a hétköznapi életbe is, tehát gyakorolni kell, kisebb fellépések, házi koncertek, stb. Alkalmával, és utána, ha van kiemelt feladat, ami a sportolóknak az Európa és Világbajnokság, vagy olimpia, igen, pedig egy premier, akkor arra külön célzottan kell készülni. Tehát legalább egy negyed évet rá kell arra szánni, hogy ez tulajdonképpen érezhető hatással legyen a teljesítményre. Igen, de ennyi idő alatt ez már meg is tud mutatkozni. Igen. És érdemes befektetni, mert viszont ennek megfelelően azt fogja érezni az illető, hogy könnyebben mennek a dolgok, magabiztosabb lesz, és ez a tanulási folyamatokat is megrövidíti. Tehát mondjuk akár egy memorizálást is meg tud rövidíteni. Igen. Ez fantasztikus. Az éneklést azt nem olyan korán kezdjük, mint mondjuk a lövészetet vagy az atlétikát, tehát azért olyan mutálás után 14, 15, 16, 17 éves kor, amikor egyáltalán valaki gondolhat erre. A módszerek nem életkorfüggőek. Nem életkorfüggőek. Tehát be lehetne ezt vonni tulajdonképpen akár már az alsófokú oktatásba is? Így van, de hogyha valaki felnőtt fejjel dönt úgy, hogy most már nem hajlandó tovább izgulni és jobban szeretne szerepelni, akkor is megtanulhatja. Nem életkorfüggő. Módszertanilag van különbség, ami azt jelenti, hogy a gyerekeknél egy kicsit másképp oktatjuk, de ugyanazt a hatást érjük el. Tehát ugyanúgy, mint az iskolában az ő életkoruknak megfelelően. És tudnál-e ajánlani elsősorban olyan irodalmat, amit most az érdeklődők esetleg kezükbe vehetnék, és felkelthetik az igényt, hogy ezzel esetleg sokkal jobb teljesítményt tudnának nyújtani? A Fejben dől el című könyvünket javaslom, bemelegítő olvasmányként, és akkor ez valószínűleg ad egy olyan lendületet, löketet a dologhoz, hogy részletesebben is a különböző technikákkal megismerkedjenek az érintettek. És van elegendő szakember, akihez mondjuk hogyha most egy megnövekedett igényt támasztok ezzel, akkor konkrétan kihez tudnánk fordulni? 162 sportpszichológus van már, tehát ők biztos, hogy állnak rendelkezésre, és most is nagyon nagy az érdeklődés a szak iránt, úgyhogy én azt gondolom, hogy most már felfelé ível, így van, és meg lehet találni a megfelelő szakembert. És közöttük is vannak olyanok, akik érintettek a művészeti területen, tehát hogyha valaki olyat választ, aki benne volt, vagy benne van, vagy van saját élménye ezzel kapcsolatosan, az biztos, hogy sokat számít. Igen. Én ezt saját magamon is éreztem, én 11 évig hegedültem, nem volt hozzá igazán olyan tehetségem, hogy zenei pályára menjek, különben nem is terveztem, de életre szóló élmény marad, amikor az ifjúsági zenekarra játszhattam, és Kobayashi Kenichiro vezényelt bennünket. Tehát az a fajta művészeti előkészítés, és az egész gyakorlásnak, a tanulásnak a folyamata, ahogyan eljutottunk a felvételig, az egy életre szóló élmény volt. De akkor tulajdonképpen ez megfeleltethető egy sportolónak a csúcs eseményen való részvételéhez. Természetesen, ugyanúgy épül fel. Én azért vagyok egy kicsit
most ilyen heuréka élménnyel, mert amikor én szocializálódtam, mi azt tanultuk, hogy fiam, akard, még jobban akard, legyél eltökélt, és majd menni fog. És mindenki találkozik a pályája szakaszán, hogy akar, de valami kibillenti, valami nem sikerül, és azok találja az oda vezető utat, a így módszert. Így van. És azok annyira rögződnek egy-egy negatívum, hogy ezeket egyszerűen felül lehet írni, ki lehet írni, mint egy ilyen rossz kódot az idegrendszerből. Így van. Az egyik legfontosabb része a történetnek, és ha bárki megkérdezné, hogy én mit tartok legfontosabbnak a sportpszichológiában, akkor pontosan ezt a mentális hibajavítást gondolnám. Mert ennek az a lényege, hogy igenis fölül kell írni a szoftvert. Mert hogyha az agyunk arra emlékszik, amit elrontottunk, akkor újra és újra ezeket az élményeket hozza be. Az pedig újra és újra rontást fog jelenteni, hibázást. Éppen ezért felül kell írni a szoftvert, megfelelő módszerekkel el kell képzelni, vizualizálni kell, hogy másképp történt volna meg. Persze erre mondhatják a többiek, hogy ugyan már, de hát meg nem történt, nem tehetjük. Ez igaz, de nem mindegy, hogy milyen lesz az élménynek a benyomata, és hogyha ezt az élményt egészen minimálisra csökkentjük, akkor legközelebb az agyunk egy ugyanilyen helyzetben azt mondja, hogy igen, tudom, a múltkor hibáztam, de most már tudom, hogy mit kell csinálni, természetesen azt is előre kell majd horgonyozni igen. az előttünk álló versenyre. Abban a pillanatban megmarad az az érzelmi állapot, amiben jól lehet teljesíteni, és ráadásul az agyunk tudja, hogy az új kottáskönyvből melyiket kell elővenni. Ez nagyon hihető erejűnek tűnik. Hát mert az is. Igen. Nagyon sokszor megkapjuk kritikába, hogy ugyanúgy az éneklés is egy olyan, mint az élsport, tehát, hogy 30 éves körül vagy a csúcson, és 40-45, nagy Isten, 50 éves koron, hát becsúszik ez az, mert már nem olyan a fizikum. És nekem egyre inkább az az érzékem, hogy nem arról van szó, hanem a pszichét nem tudjuk úgy uralni, hogy végrehajtsa ezt a feladatot. Ez így van. Valószínűleg kevesebb hiba csúszna be, hogyha ez a mentális vezérlés a helyére kerül. Sőt, ha annyira helyére kerül, akkor meg már nem is kell felügyelni, mert akkor olyan automatizmussá válik, mint a fogmosás. Igen. Skannaker annak idején 63 éves korában az olimpián bronzérmes volt lövészetben. Hát ez is az ugyanolyan csoda, mint hogyha egy 65 éves kiállna és elénekelni az Én királynőjét, mondjuk. És szerintem lehet, hogy képes lenne rá ilyen előkészítéssel. Igen, azt gondolom, hogy amikor egy-egy szerepet elengedünk, nem az, hogy elengedtetnek, akkor ezek a rossz élmények, ezek a kudarc élmények olyan mélyen bevésődnek, hogy azt mondjuk, hogy oké, köszönjük szépen, inkább nem kell. Tehát, hogy egy ilyenen is túl lehetne lenni. Így van. Pontosan ezért kell kijavítani, hogy ez a negatív élményszínezet ez kikerüljön belőle, és amikor egy jó emlékkel emlékezünk arra, amit csinálnunk kell, akkor ez hormonálisan is megváltoztatja a szervezetünket, és ennek megfelelően kerülünk jobb állapotba. Aha. Ez egy nagyon egyszerű példa, de ha azt mondom, hogy holnap rendkívüli szabadságot kap valaki, és elmehet egy hétre, mert nyert egy nyaralást, az is egy történet, meg az is, ha azt mondják, hogy holnap kötelező fogászatra kell menni. Ugye, hogy a kettő között van különbség? De mekkora különbség? És abban a pillanatban, hogyha a szervezetünket szándékos ráhatással, a meghatározott módszerekkel jobb állapotba tudjuk hozni, akkor kevésbé izgulunk, jobban tudunk koncentrálni, és ez már előfeltétele annak, hogy jól is sikerüljenek a dolgok. Megkérdezhetem, hogy a sportban mikor vált ez elfogadottá, olyan intézményi szinten, vagy vezetői szinten, hogy ez bekerüljön, és elválaszthatatlan része legyen. Ez egy fejlődés volt, tehát ez egy nagyon hosszú fejlődési folyamat volt. Magyarország ilyen szempontból mindig is élen járt, csak kevesebb volt régen az a szakember, aki a gyakorlatban is többet praktizált, tehát inkább egyetemi szinten vagy intézményi szinten az elméleti részt fejlesztették, de ez nem baj, tehát amikor én belekerültem a történetbe a 70-es, 80-as években, akkor inkább ez a vonal dominált, de utána az alkalmazott sportpszichológia, tehát ez került előtérbe, aminek a segítségével a gyakorlati felkészítést lehetett megcélozni és fejleszteni. Éppen ezért azt gondolom, hogy Magyarország ilyen szempontból mindig is jól állt, tehát hogy a szakmának a tudományos szintje az mindig is megfelelő volt. 2007-ben indult el a Magyar Testnevelési Egyetemen a sportszakpszichológus képzés, természetesen csak pszichológus diplomával lehet bekerülni, és hála Istennek azóta töretlenül 2 évente újabb és újabb évfolyamok végeznek. És mik azok a műfajok, amik ezt esetleg elirigyelhetik? Mert én most egy nagy
igényt érzek magamban, félig, mint aktív énekes és esetleg a jövőben pedagógus, hogy ezt mindenképpen használnám, de milyen olyan területeket tudsz mondani, akik erre szintén rácsaptak? A média, szerkesztők, riporterek, színészek, újságírók közül is volt már, énekesek, zenészek, tehát akkor azt mondtad, vezérigazgató jött, hogy ő szeretné jobban vezetni a cégét. Lehet, hogy akkor mi is ajánljuk esetleg egyes vezetőknek. És ez hogy szokott zajlani, hogy így elterjed, így sejtesen, és akkor megjelennek a különböző képviselők, vagy esetleg valahova elmentek előadást tartani, és ott támad fel az igény, hogy ez segíthetne nekünk? Is. Tehát egyrészt hagyomány útján, tehát szájhagyomány útján is terjed, de a forgatókönyv nagyjából úgy néz ki, hogy egy-egy előadás után jön a megkeresés, hogy csináljunk egy workshopot, akkor a workshop után csináljunk egy tanfolyamot, és a jól működő, ilyen szempontból jól működő cégeknél általában kialakul egy hosszú távú kapcsolat, és ennek megfelelően képezik is a dolgozóikat, és évente több ilyen előadással mindig tovább lehet lépni, és annak megfelelően megkapják hozzá a gyakorlatot is. Akkor most én ezt itt kvázi hivatalosan bejelentem az igényt, mert én nagyon szeretném ezt megszervezni személyesen is, mert azt érzem, hogy a Covid-tól függetlenül borzasztóan hasznos lenne az egész műfaj számára, hogy egy ilyen elemet beemelhetnénk, nem a képzésbe is, meg a gyakorlatba is, de úgy érzem, hogy most ez a Covid, ami teljesen letarolta a szakmánkat, és veszítettünk el kollégákat, és mi ugye hivatalosan nem tudtunk fellépni több mint egy évig. Azt gondolom, hogy meg is fogalmaztam egy ilyen podcastban, hogy ez szinte helyre hozhatatlan károkat okoz. De most azt láttam az előadásod után, hogy lehet, hogy ezt egyszerűen előnyünkre tudjuk fordítani, és egy teljesen más típusú gondolkodásmóddal behozhatjuk a hátrányt, sőt, még előny is lehet belőle, hogy tudsz-e ahhoz tanácsot adni, aki mondjuk post-covid-ba szenved, hogy merre induljon el, mik azok a tünetek szerinted, amit úgy értelmezhetünk, hogy post-covid és a teljesítmény pszichológiával esetleg javítható? Összetett a dolog, mert ugye egyrészt a bezártság is okozott olyan pszichés tüneteket, amiknek nincs köze a Covid-hoz, de mégis, mert ugye bizonyos helyzetekben korlátozottan éltünk meg lehetőségeket. A másik pedig az, Bocsáss meg, mondanál erre példát? Igen, természetesen, csak először gondoltam, hogy elmondom a szempontokat is. A másik, hogy az a frusztráció, ami a fellépések akadályoztatottsága révén előtérbe került, és a harmadik, hogyha valaki ténylegesen elkapta a Covidot, akkor sajnos igen, nagyon sok neurológiai és idegrendszeri tünet is megjelent. Tehát például a memóriazavar, ami átmeneti is tud lenni, de tud fixálódni is, de mindenféleképpen olyan neuropszichológiai módszerekkel lehet segíteni a talpraállásban, ami az agyat megtornáztatja. Igen ám, de hogyha az agyban például hiányoznak az aminósavak, vagy bármilyen más olyan anyag, ami ehhez szükséges, akkor ez a folyamat nem tud lezajlani, és akkor még jobban frusztrálódik az illető, hogy csinálom, és mégse lesz jó. Egyrészt tényleg maga a folyamat lassú, tehát 3-4-5-6 hónap is simán eltelhet, és akkor ezt valamilyen módon túl kell élni. Másik oldalról viszont az adott tüneteknek megfelelően lehet olyan kiegészítő szereket alkalmazni, természetes dolgokat, amik segítik a történetet. Tehát például egy citronfűtea, hivatalosan ugye én nem mondhatok ilyet, tehát én csak azt mondom, hogy megosztom a tapasztalatokat, hogy mi az, ami bevált. Tehát, hogy például a citronfűteával javultak az alvás előtti problémák, tehát, hogy hamarabb el tudtak aludni az emberek. Nagyon jó bevált például a sáfrány, kisimítja az idegrendszert, most már Magyarországon is elérhető, kapható. Vannak olyan cseppek, amik természetes módon javítják az immunrendszernek a reagáló képességét, tehát föl lehet gyorsítani ezt a folyamatot. Tehát aminósavakat, nyomelemeket, ásványi anyagokat, a vitaminok mellé is kell szedni, és ugye az emberek nagy része azt gondolja, hogy én szedem a vitamint, az elég. De az előbb említett összetevők viszont hiányoznak belőle. Tehát egyik oldalról biológiailag kell megtámogatni a dolgot, hogy teremtsünk olyan környezetet, aminek a segítségével jobban tudunk teljesíteni. Utána vigyük be a megfelelő anyagokat,
és utána csináljunk olyan gyakorlatokat, aminek a segítségével ez újra jobban tud működni. A másik dolog, hogy egyrészt a Covid nagyon sok embert rákényszerített arra, hogy az örvénynek a legaljára eljusson, de ott lehet lendületet venni, és igenis föl lehet ugrani, és amire sok mindenben nem volt jó, de erre jó volt a Covid, hogy mindenkinek szembesülnie kellett azzal, hogy hogyan tovább, milyen rugalmas, kreatív módszereket talál ki, és hogy milyen irányba akar tovább fejlődni, mert a hétköznapok rohanásában bizony erre nem figyelünk. De ez arra is lehetőséget adott, hogy olyan alternatív dolgokat is kipróbáljunk, amik színesítik a palettát, színesítik a személyiségünket, és fejlődési irányokat adnak. Tehát ha valaki az örjöngés helyett mondjuk nekiáll spanyolul tanulni, mert ez volt a bakancslistáján, és ebben örömét leli, ez is egy lépés. Vagy meghallgat olyan darabokat, amiket eddig nem, vagy rendbe rakja a kottásfüzeteit, és így tovább. Tehát, hogy ez adott erre is lehetőséget, és ezek az új élmények pedig meg tudják határozni azt, hogy milyen irányba mehetek tovább, vagy mi az, ami az én feltöltődésem szempontjából kell. Mert megint csak a nagy rohanásban mindig csak az adok állapot van, de a testem meg azt mondja, hogy hát nekem kell a kapok is. Igen. És ennek az egyensúlynak a beállítása, tudjuk, nagyon sokszor nehéz, de mégis az alapját kell, hogy képezze az idézőjelbe tett új életünknek. Tehát, hogy nagyon sok embernek rá kellett jönnie, hogy végig kell gondolnia, újra tervezés van, hogy egyáltalán milyen irányba és hogyan szeretne menni. Ha viszont megtapasztalta azt, hogy szeretné a teljesítményét javítani, akkor önkéntelenül el kell indulnia azon az úton, hogy hogyan tudom javítani, milyen módszerekkel, milyen szakemberhez forduljak, mennyi időt szánok rá, hogy fér ez bele az életembe. És ezt egyértelműen befektetésnek kell tekinteni, hiszen ennek segítségével javul a teljesítmény, akkor megérte. Úgyhogy nézzük ezt nyugodtan piaci alapon is. Igen. Nagyszerű, nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen, máskor is. Köszönöm.